Isteni finom, puha, krémes túrógombóc. Ez a túrógombóc nem csak egészséges, hanem olyan finom is, hogy pillanatok alatt elfogy. Nézzük, hogyan készült. Először 180 g tejhez hozzáadtam 50 g aprószemű zappelyhet és egy csomag zéró vaníliás cukrot. Mindezt felforraltam, ebből lett az alap, egy sűrű zapkása. Amíg hűlt, villával áttörtem 150 g túrót, a maradékot pedig a Vixi kis frissen tartó dobozába tettem, hogy később fel tudjam használni. Mikor a zapkása kihűlt, összekevertem a túróval és egy kis citromlével. Közben elkészítettem a morzsát is. Zéró gúlyonkekszet daráltam, hogy a gombócok kívülbelül tökéletesek legyenek. A masszából vizes kézzel kis gombócokat formáztam, majd meghempergettem őket a kekszmorzsában. Mivel előre tudtam, hogy ezek a gombócok villámgyorsan elfogynak, nem tettem őket nagy dobozba, és mint látjátok, pont a doboz nagyságának megfelelő mennyiségű darab maradt. A Vixi frissen tartó doboz most is segített, hogy minden friss maradjon. Mára meddig egyáltalán marad belőle. A dobozokat megtaláljátok a www.mikronshop.hu oldalán.